Az előző futam papírforma szerint alakult hasonló a kis mezőnnyel, meglátjuk, hogy itt most mi a helyzet. Fejzer emlékverseny napi fő futamunk, 2 teljes kör, 2400 méter. Egy újabb csendesebbnek ígérkező magyar futam következik, hiszen az előbb 7-en indultak, most 6-an, ráadásul hosszú távú verseny. Ha meg lesznek a pozíciók, vélhetően sokáig kevés eseményt látunk, de szerintem a finish most is nagyon jó lesz. Start elindult a hosszú távú Fejzer emlékverseny 2400 méteres távon, és tökéletesen sikerült az indítás. Mind a 6 ló talpon van, legszélsőbb esély Michelino Deré a mezőny végén, az élen pedig Oltármer Diamant, ahogy tőle megszokhattuk, jól kezd, és ő diktálja a tempót a mezőnynek. Allianz de Ito mögötte a második helyen, a harmadik helyre pedig Saint MS érkezik, sőt, Saint MS-sel hajtója be tud menni a falra Oltármer Diamant mögé, majd jön Zavita Mersval, Vernon Boko és Michelino Deré. Ez az a lovak sorrendje, amikor már a túlsó oldalon járnak, a vezető Oltármer Diamant mögött pedig kialakul az első kettes sokat, mögötte Saint MS, illetve Allianz de Ito, majd jönnek a lakatos idomítású lovak Zavita Mersval és Vernon Boko, Michelino Deré pedig a mezőny végén. Nagyjából 1800-1900 méter van még hátra a napi főfutamból, ez a Fejzer emlékverseny, Oltármer Diamant pedig diktálja a tempót a starttól kezdve. Erősen közepesnek tűnik egyébként ez az iram, rossznak azért semmiképp sem nevezhető, a vezetőló mögött a két favorit, és egyedüliként jelenleg a 3-as szám Allianz de Ito az, aki felvállalja a második pozíciót, persze most már más nem is nagyon tehet, a ló hajtója Dejan Kateric mellette, bent a falon ott van Saint MS, mögöttük a 4. helyen látom Zavita Mersval színét, Zavita Mersvát követi az istálótárs Vernon Boko. A folytatásban egyelőre nem kiszakadva Michelino Deré színei zárják a sort. Az első egyenesen fordul ismét a mezőny, ez pedig azt jelenti, hogy nagyjából 1350 méter van még hátra a célig. Azért nincs változás. Oltármer Diamant vezéremesével vezet, másfél-két osszal mögötte pedig jön a két favorit fej mellett. Bent a falon Saint MS, mellette pedig Allianz de Ito. Aztán egy újabb kettes fogat, bent a falon Zavita Mersval, mellette Vernon Boko, a sor végén Michelino Deré. Féltávnál járnak és nincsen változás, utazik a mezőny. Oltármer Diamant diktálja a tempót, és most már Vernon Boko Lakatos Csabával is kijön a második pozícióba, így most már 2-2-es fogat a vezető ló mögött, a mezőny végén Michelino Deré. Az élen nincsen változás, Oltármer Diamant vezetés diktálja a tempót, de most már Allianz de Ito megpróbál fölmenni mellé, és most már vele alkot egy 2-es fogatot. Oltármer Diamant és Allianz de Ito, ők ketten gyakorlatilag fej-fejt, de azért Oltármer Diamant is tudja növelni a tempót. Nagyon szoros harmadik helyen Saint MS, egy-két hosszal Zavita Mersval és Vernon Boko, neki kellene majd elindulni, a túlsó oldal közepén járunk, bő 600 méter van még hátra a versenyből, Oltármer Diamantot Allianz de Ito fogja majd először megtámadni, Saint MS pedig nagyon szoros harmadik. Jó, most már az utolsó 500 méter, és Allianz de Ito támadásba lendül, felmegy a vezető Oltármer Diamant mellé, egyelőre nem tudott még neki lecsukni, úgyhogy ezért hosszúnak ígérkezik számára az utolsó kanyar, mindeközben Saint MS is kijön most már a falról. 3 ló elszaladt egyértelműen a többiektől, ketté szakad a mezőny, a két favorit üldözi Oltármer Diamantot mellette, tehát a vezetőló mellett ott van Allianz de Ito, Saint MS pedig most lendül majd igazán támadásba. 3 ló szinte fej mellett kezdheti meg az utolsó 250 métert. Bent a falon Oltármer Diamant, mellettük Allianz de Ito, azonban jön Saint MS, akit abszolút várásra hajt, hajtója az utolsó 100 méteren kívül elsüvít mindenki mellett, és Saint MS úgy tűnik, hogy tudja folytatni majd megszakító győzelmi szériáját. Saint MS nyeri a napi főversenyt, a Fejzer emlékversenyt, mögött Allianz de Ito lesz a második, harmadik Oltármer Diamant, mögöttük Zavita Mersval, Vernon Boko és Michelino Deré. Szép versenyt látunk a 3 ló között, és hát nagyon meg kell dicsérni Kőszegi Kovács László higgadtságát. Méterre pontosan betartotta az idomári utasítást, és egy métert sem ment többet a kelleténél, utazott a vezető lovak mögött, jó pozíció volt, volt egy döntő momentum, amikor az első kanyarban bebírt ülni a falra, utána azt csinálta, amit a többiek, csak ment mögöttük, a befutóban pedig kivette a lovát, és végül is kihasználta azt, hogy elég frissen érkezett lova a befutóra, és Saint MS úgy nyert, ahogy akart. Vele ellentétben, hogy Allianz de Ito pedig szinte végig második spúrban versenyzett, ebből a szempontból eléggé külön versenyt futott a két ló, és más jellegű versenyt futott a két ló, és ki is jött ez a különbség talán, vagy ez jött ki talán a végén kettejük között. Kicsit kifárasztotta Allianz de Itont Oltármer Diamant, ugye amikor megtámadt az utolsó kanyarban, nem is nagyon tudott neki még elmenni. Vele ellentétben Saint MS tényleg csak az utolsó 150 méteren lendül bele és győz. 4-3-2, meglepetésről szó sincs, azzal együtt, hogy talán inkább Zavita Mersvát, vagy mondjuk Vernon Bokot várták a fogadók is a harmadik helyre, tehát az első két pozícióban abszolút a két